before we start the demos, we have a little surprise to show you. As soon as Zoom figures out how to use a video player. Wow! 2011. A digitális technika virágkora. Egy fiatal univerzum, ahol a matematika új művészeti állakat generál. Egy kor, melynek művészei hihetetlen módszerekkel feszegetik saját szellemük és a számítástechnika határait. Megláttuk és így eldöntük, hogy úristen, ezt meg lehetett ebben a programban csinálni. Olyanokat láttunk a képernyőn. Az, hogy egy olyan produktumot vezettek a végén, amitől összefosálódott az ember. Egy szubkultúra, ahol az amatőrök is lehetnek profik, A legnevezetesebb célfalányozó és a profikat sem a világ siker vagy a pénz hagyja. ennyien nem mondnak a zenét valamilyen módon kommerciális módon felfuttatni, ez valahogy távol áll az egésznek a filozófiájából. Egy művészeti ág, ahol aktív közösség nélkül az alkotás is elhalna. If people stop making parties, the Russian will die. Hogy a számítástechnika roppantszerű fejlődése hozta létre, de a fejlődés megállíthatatlan tempója rejt is ellenünk. Csak mindenki használja ezeket, ezért a valóság az annyira nem terjed el. Ez a kifejezés, hogy demószín halott, ez az utóbbi 30 évben mindig elhangzik. Egy szubkultúra, melynek saját természete akadályozza meg, hogy kilépjen az undergroundból. Viszonylag komoly technikai alapokon nyugvó művészeti számítógépes. Nincs állami támogatásra, nem számító kultúrának, nem számító művészetnek. Végig 11 perc is magyarul, leesik az állat. És a végig kiderült, hogy igazából az így pont olyan 10 000-szer ráfér egy DVD-re, CD-re. Itt van alig ismert magyar alkotók, akik a világ legjobbjai közé tartoznak. Autentikus arcot akartak, és egy magyar srácot kivittek újságban angolul beszélni. A legelső vízünkkel elmostuk őket a picsába. Már pedig jön az a kis olyan csapat, aki fog és szájba pakolja a komplet mezőny. Makondor 2, Demószín, az algoritmusok művészete. Bemutató 2011. november 17-én a Tündekernel. Exclusive preview. Nagyon köszi Lameronnak és Fantomnak.